Szép jó napot! Szép jó napot! Sziasztok. Nagyon elkéstünk? Nem késtetek. Bemutatom barátomat, Horváth Zsolt. Gábris Kornél. Nagyon titokzatos volt, hogy hova mennénk horgászni. Szeretnénk egy jó tavaszi horgászatba részt venni, de most már árul, de ha itt vagyunk, hogy hova is mennénk. Egész pontosan egy Tiszának a holtágjára mennénk, ez Tiszaúj községnél van. Egy szép kis környezetbe helyezkedő holtág. Elég nagy testű halak is előfordulnak a vízbe, számos történetet hallottam már, hogy fogtak benne. Jellemzően egyébként vannak benne olyan, mint minden vízben, természetesen a kisebb pontyok, meg keszekfélék, meg kárászok is, de még nagyon sok süllő is van abban a vízbe telepítve. Ezért is gondoltam arra, hogy oda mennénk. Zsolti, te mivel készültél? Mert én nagyon finom módszereket hoztam, én nagy testű halakra nem készültem. Én is féderezésre gondoltam, nem tudtam, hogy ekkora nagy halak vannak, tehát mindenképpen be kell szereznünk egy-két újdonságot, ami nincsen nálunk, nézzünk körül. Hát én úgy gondolom, mivel hogy nálam 14-es a legvastagabb főzsinór, és 10-es előkéim vannak, úgy gondolom, hogy ezek után, a hírek után vastagítanunk kéne. Erősítsünk! Gondoltam, hogy nem fogtok készülni ilyen durvább szerelékekkel, viszonylag durvább szerelékkel féderezés kapcsán. A Balcernak van egy ilyen Camtech speci nevezett féderező előre szerelt horga, ami 18-as főzsinóró van, 10-es horog. Szerintem ez éppen optimális lesz a mai horgászatra nekünk. Más cupmótok még esetleg? Szerintem vigyünk el belőle többfélét, és ami megmarad, legfeljebb azt visszaakasztjuk, ha nem, akkor meg jól elfér a táskánkba. Itt is van még 12-es horog. Zsinórra gondoltam, ha esetleg egy erősebbet tudna adni, mert hogy a 14-es főzsinórunkat csak le kéne cserélni. Ja, hogy még a főzsinórotok is annyira vékonyka, abba pedig van a Balcernak a Platinum Royal zsinórja, ami egy nagyon jó lágyzsinór, direkt ez már az újító Super Soft változat. Ne győzzél meg, vigyük. Vigyük? Jó, vigyük akkor ezt, és elég jó magas szakadély van. Nálunk van, tehát én erre azért készültem, csak a nagyobb testű halakra nem. Kosarak, kosár, gubancgátlócső, ilyenek. Gubancgátlócsövet tudsz egy jót ajánlani? Az is van itt. A Balcer által gyártott gubancgátlócsövet gondoltam ki. Pont tavaszi horgászathoz, féderezéshez van ez kitalálva. Egy zárt végű, elég nagy furattal van, nem úgy készül, mint a többi, hogy egy vékony cső, hanem ez egy vastagabb lukú, és ezáltal kisebb az ellenállással, jobban észleljük majd a kapásokat is, hogyha a kisebb testű halak volnának. Köszönjük szépen! Sem. Induljunk, mert a halak várnak minket. Jó van, induljunk.
mondom, nem gondoltam volna, hogy ebben a hideg időben ilyen hamar sikerül, ha zsákmányolnod. Hát igazán én sem gondoltam volna, hogy ennyire könnyen megy egy március elejé pontyfogás, de mivel hogy szakértőkkel értekeztem a mai nap taktikájáról, így úgy döntöttem, hogy egy egyszerű szereléket készítek, és felkészítettek arra is a féderspecialistánk, hogy lehetőleg etetőanyaggal ne nagyon zavarjam el a halat, úgyhogy csak egy speciális keveréket készítettünk a kosárba, és jó tanácsképpen megfogadtam, hogy gilisztával csalisztam, talán ennek is köszönhető a korai halfogás, illetve a vermelő és bandázó halak közé sikerült elég korán betalálni, mert ugye keresőhorgászatot folytattam. Észrevettem, az első pillanatban nagyon céltudatosan érkeztünk erre a helyre, és ezt előre kiválasztottad. Gyakran jársz ide Tiszaugra horgászni? Hát most voltam először, érdeklődtem a helyieknél, illetve az ember figyeli a vizet, és próbál az apró jelekből arra következtetni, hogy vajon pillanatnyilag hol is tartózkodhatnak a halak. Erősen fúj a szél, mik azok a technikai eszközök, amik segítik ilyenkor a horgászatot? Hoztunk magunkkal 2 darab oldalspicces botot, ami nagyrészt megkönnyíti a horgászatot ilyen szélbe is, ugyanis itt nem a bot végén jelentkezik a kapás, hanem közvetlen az orsó után és a keverőgyűrű közé van beiktatva egy spicc, ami ez a balcernak a saját találmánya, és szerintem egy nagyon jó bevált dolog, és jól működik. Akkor a tavasszal ugyanazt a végszereléket használod, mint az év más szakában? Nem, egy lényegesen finomabb szereléket használok, de hogyha gondoljátok, akkor gyertek és meg is mutatom. A horgászboltban már felfigyeltem erre a gubancgátló csőre. Mi ennek a lényege valójában? Ennek a gubancgátló csőnek az a lényege, hogy ennek a lukasztása, ez vastagabb, meg maga a cső vastagabb, mint ami az átlag kereskedelmi forgalomba kapható, és ezáltal sokkal kisebb a főzsinórnak a súrlódása, és így sokkal könnyebb észrevenni, meg sokkal könnyebben is tudja a hal vinni, és így könnyen észlelhető a kapás. Mi kerül a horogra? Ilyenkor 1-2 szem csonti, és hát maximum 1 szem kukoricát javaslok. Kell-e figyelni ilyenkor az etetőanyag állagára? Annyiból talán nem állt rá figyelni, hogy ilyenkor azért a halak lent tartózkodnak a mélyebb részbe, és nem egy felhősödés a cél, hanem hogy ott lent találják meg ezeket az aromákat, meg ízanyagokat, amiket bejuttatunk ezáltal a vízbe.
Köszönjük, hogy idegenvezetőként a legjobb helyeket meghagytad nekünk, te magad viszont nem tudtál halat fogni. Mit tervezel még a mai napra? Hát igen, sajnos most nem állt mellém a szerencse, a többiek azok egész jó helyeket találtak meg, ahol ott tanyáztak épp a pontyok. Én ugye kiszorultam előlük, és nekem teljesen más irányba kellett dobálnom. Lehet, hogy ez okozta ezt, hogy nekem nem jutott bavér e napon, de nem adom fel, mert viszont nagyon sok süllő van ebbe a vízbe, és én most inkább azt fogom csinálni, hogy arrébb megyek tőlük. Itt vannak még nádtorzsák, illetve gyökerek a víz alatt, és hát ha ott egy süllő tanyára, vagy legalább egy süllőre rábukkanok, és akkor azt meg tudom fogni. Nagyszerű horgászatot zártunk itt a Tiszaúgi holtágon. Minek köszönhető a rendkívüli halállomány? Hát a folyamatos telepítéseknek és a régi ősi halaknak a megmaradt darabszámából hát ilyen szép állomány jött össze. Itt intenzív halnevelés volt, és azokból az időkből maradtak meg ezek a halak nekünk. A jelenlegi üzemeltető is halászattal foglalkozik. Igen, van pár helyen tórendszerünk, ott saját magunknak és eladásra is nevelünk halakat, tehát onnan telepítjük ide a halainkat. Amennyiben úgy ítélik meg a horgászok, hogy esetleg kevesebb a kapás, akkor önök azonnal tudnak halat telepíteni. Így van, tehát elő vannak készítve a halaink, és minden hónapban tudunk telepíteni bármennyi mennyiségű halat. Márciusban szoktuk az